Ellopták a vőlegényünket. Hát ez nekünk szórakozás lesz igazán. Kérjük szépen a tollajokat és a vőlegényt, hogy jöjjenek be, hogy tudjuk visszaváltani. Tollajok! Gyere, nem borral, nem borral. Egy nagy víz van. Sír a mennyasszony, kérjünk egy papír zsebkendőt neki gyorsan. Egy papír zsebkendőt, egy valamit, amivel szépen tudjon ő integetni, keservesen, ez is megteszi. 2 is kap. Tessék, azzal törölgeted a szemed, ezzel pedig integetsz a párodnak. Zenész barátaim, kis csónakom leng a Dunavizén, és a vőlegény pedig indul elezni, és ha neki nagyon nem sikerül, akkor az, aki a hibás. Ki a hibás ilyenkor, mikor loptak? Násznagy, jöjjön a násznagy, oda jön, segít neki. Na kérem, indul a nóta. Kis csónakom leng a Dunavizén, arra kislány áll a túlsó színén. Kedves vendégek, lehet a nótába segíteni? Nem érvényes. Na de most a vőlegény leüss, visszavet a túlsó partra, és a násznagy pedig segíti a mennyasszonyt a székkel együtt. Mennyasszony ügyesen fogja a vőlegényt. Fogjad a vőlegényt, úgy. Szépen, de ha nem következik a násznagy. Csónakom nem halad előre, Lehet segíteni a nótában. veled kedvesen örökre. Kis csónakom nem halad előre, Isten veled kedvesen. Siessen a vőlegény, még a tűzet kellene öltani olyan gyorsan. Megfordulunk, mert nem engedtek, nem kaptunk a kikötőbe engedélyt. Nem kaptunk kikötési engedélyt. A siófokti morrónál nem szabad kikötni. Barna kislány áll a túlsó színén, selyekendőt lopogtat kezébe. Ne olyan gyorsan, már mennyasszony lemagad. Integet vagy veszek felé, Fogjuk. selyekendőt lopogtat kezébe. Integet vagy veszek felé, nevet még nem bírja. Eltört az elesző a vádon,